Üdvözlök mindenkit, én Ludux Space vagyok, és ebben a mai videóban a Build and Arcade nevezetű játékot fogjuk kipróbálni. Ne is húzzuk tovább az időt, kezdjük el. Itt írja nekünk a tábla, hogy menjünk és vegyünk gémeket. Pac-Man játékot tudunk venni. Vettünk is egy Pac-Man játékot. Tegyük is Build. Tegyük be ide a sarokba szerintem, itt jól néz ki. És nézzük, hogy kik jönnek be. Itt is az első vásárlónk, vagy játéktesztelőnk, ha lehet így mondani. Úgy rá kell nyomni, hogy krémelődjön a pénz. Értem? És akkor most ő játszik Pac-Man játékot, és akkor addig nekem jön a pénz, $3 per játék. Lehet felvenni Technology Janitort. Azok majd mire fognak el, nem tudom, meg vannak itt fejlesztések. Hogy lett 228 pénzem? Megcsináltam a küldetést? Nem tudom. De menjünk az arcade gémekhez, és vegyünk még ilyen Pac-Man. Vegyünk egy ilyet, és akkor a maradékból meg szerintem veszünk egy... Vettünk 6 ilyen, hát mondjuk egy kicsit sokat vettem. Leteszek 3-at. Mert akkor itt szembe vele, hogy nézzünk egy ilyet is. Ha tetszik nektek ez a játék, akkor nyomjatok egy lájkot, és akkor jön a második rész, vagy bármi játékotok van, hogy miket próbáljunk ki, akkor is írjatok meg kommentbe, és akkor szívesen kipróbálom. Közben itt mindegyik képemnél valamit kell csinálni. Gondolom, akkor ide kell a janitor, meg ezek. Ó, értem. Akkor takarítsuk is ki. Bár mondjuk nem tudom, hogy lesz büdösek a játékgépek, de most meghagyom a játékkészítőknek. Szerintem már vegyük is meg a következő ilyen Claw Machine-t, és a kövi az 275-be kerül. Tehát menjünk, így nézzünk még szét a pályán. Hát, ha van még valami. Addig itt van valami Mikulás is. Nézzük, hogy ez micsoda itt. Santa. Nézzük. Give me quest. Adj egy küldetést. Jöjjön 3 Santa hozzám. Tud jönni a Mikulás a játékterembe? Hát, ha betéved a Mikulás, akkor biztos látni fogom. Nem? Vagy gondolom én. Takarítsuk is ki a játéktermet. És szerintem vegyünk még egy ilyen Claw Machine-t. És utána már vehetjük is meg a következő ilyen játékgépet. Gyűjtjük is be gyorsan a pénzt. Megszereljük a gépeket, hogy tudjanak rajta játszani. És a staffok mennyibe kerülnek? Ez 150-be kerül, és ez pedig ez is 150-be kerül. Közben meg tudjuk venni az új játékgépet. Szerintem begyűjtöm a pénzt. Itt már van 400, és akkor veszünk egy ilyen Street Brawlers-t. Ha jól lejtem ki, remélem jól lejtem ki. Tegyük is le. Tegyük így ide mellé, vagy tegyünk így jobban fog kinézni. Szerintem most fogok venni egy janitort. Hogy ne nekem kell nyomogatni, mert elég idegesítő. Szóval veszek egy Technology-t, meg egy janitort, és akkor ők fogják végezni a dolgokat. Gyűjtsük is be a pénzt. Már van 210 pénzünk, és még egyelőre Santát nem láttam, hogy bejönne az üzletünkbe, de biztos bejöhet bármikor, vagy nem tudom, van ilyen eventek. És veszek szerintem még egy ilyen piros játékgépet, ha lesz rá pénzünk, de szerintem lesz, igen. Mennyibe kerül a legdrágább?
azt a 110 millió. Most már 2 ilyen arcade gépem van. Itt van ilyen értékelés, ném. Adjunk neki nevet szerintem. Az mondjuk tökéletes neve van. A Ludux Plays Arcade. Tökéletes neve van. Szerintem veszek még egy ilyen Street Bowlers, és utána már vehetjük is meg a következő ilyen Pong 525-be kerül. Így most már jól néz ki a arcade üzletünk. Jön a pénz, sok a vásárló, vagy közben valami koboldra van esély, hogy leszpónul, ez nem tudom, hogy pontosan micsoda, de közben már szerintem meg tudjuk venni az új játékunkat, a Pongot, szóval le is csapok rá. Itt van egy Richman, egy VIP. És ez mit fog most csinálni? Itt van valami gazdag úriember. 102! A Richman, ez nagyon sok pénz hagy nekem itt, és a legjobb játékommal játszik szerencsére, szóval sok pénzt lehet így összegyűjteni, 85. Hát mindjárt veszünk egy új játékot ebből. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel, illetve írjatok meg kommentbe, hogy legyen a második rész. Én Ludux Plays voltam, sziasztok!